3 évvel ezelőtt volt szerencsém társszerzőnkkel, Darian Becker-Peckával néhány órát eltölteni a Gdański börtönben. Úgyhogy akkor jött az ötlet, hogy ebből írjunk minél több publikációt és mutassuk a konferenciákon az eredményeinket. Most ide a kulturális jogokkal érkeztünk, tehát milyen kulturális jogaik vannak a fogvatartottaknak. Én fogom az előadás első felét tartani, az általános információkat elmondom, a jogszabályi háttért, a fogvatartottak kulturális jogainak jellemzőit, és utána átadom a szót majd Molnár Attilának, az előadó társamnak, aki pedig bemutatja a hazai, illetve a lengyel példákat, akár jó gyakorlatokat, mik a legfőbb különbségek, illetve hasonlóságok a két ország gyakorlatában. Tehát ha a fogvatartottak kulturális jogait vizsgáljuk, akkor nem mehetünk el amellett a tény mellett, hogy a büntetés-végrehajtási intézmények mindenekelőtt totális intézmények, tehát egyik legfőbb attribútumuk az izoláció, az elkülönítés, ami törvényszerűen a fogvatartottaknak a jogainak a megcsorbításával jár, hiszen ez is a büntetésük egy részét képezi. Viszont itt is figyelembe kell venni az emberi jogokat, az európai egyezményeket, a jogszabályokat, ezeket nem hagyhatjuk figyelmen kívül, mert ellenkező esetben joggal való visszaélés az, ami megvalósul, és hosszú távon sem érdemes ezeket a jogokat háttérbe szorítani, mert a reintegrálódáshoz nagyon fontos az, hogy pozitív mintákat lássanak akár a Büntetés-végrehajtási Intézeten belül is, aminek az egyik nagyon fontos adaléka a művelődéshez való jog, a tanuláshoz való jog, a könyvtárhasználat, a sportolás biztosítása a fogvatartottak számára. Tehát ezért az alapvető elv, amiből kiindulunk, az, hogy a büntetés végrehajtás megkezdésétől kezdve már a szabadulásra való felkészítés jegyében kell, hogy teljen a fogvatartottnak a szabadságvesztése. Erre vonatkozóan számos Európai Uniós nemzetközi dokumentum is ismert, például a börtönművelődésről szóló 89 évi ajánlás előírja a tagállamoknak, hogy az elítélteknek biztosítani kell a művelődéshez való jogot, és ez megjelenik az oktatásban, a szakképzésben, a művelődési lehetőségek biztosításában, és minden, ami a szabadidő hasznos eltöltésére vonatkozik. Ha a hazai jogszabályi hátteret vizsgáljuk, akkor 2 jogszabályt kell kiemelnünk. Az egyik a 16/2014-es ilyen rendelet a szabadságvesztés végrehajtásáról, amelyben a foglalkoztatás központi fogalmával találkozhatunk. Tehát a szabadságvesztés végrehajtása során a büntetés végrehajtásban mindig foglalkoztatásról beszélnek a szakemberek. Ebbe beletartozik a munkáltatás, az oktatás, a szakképzés és az egyéb reintegrációs programoknak az összessége is, amelyekre szükség van ahhoz, hogy a börtönben megjelenő negatív hatásokat valamennyire tudja balanszírozni és előkészítse azt, hogy a fogvatartottak minél nagyobb eséllyel be tudjanak illeszkedni, vissza tudjanak illeszkedni a társadalomba. A másik fontos jogszabály a büntetés-végrehajtási kódex, röviden BV kódex, ami a 2013-as évben került elfogadásra. Itt nem találunk meg egy helyen kulturális jogok alcím alatt felsorolva számos jogot, hanem elszórva találjuk meg ebben a jogszabályban a kulturális jogokat, de itt is megjelenik a művelődéshez, illetve a tanuláshoz való jognak a kettőse. Tehát ez a 2 témakör, ami köré rendeződnek az alapjogok. Lengyelországban a 97. évi büntetés-végrehajtási törvény, ami a fundamentumát képezi a szabadságvesztés büntetés végrehajtásának, és ebben jelenik az meg, hogy hogyan kell biztosítani a művelődéshez, oktatáshoz való hozzáférést, jogokat a fogvatartottak számára, amiben való részvétel önkéntes a lengyel fogvatartottak számára, és nem csak lengyel, hanem akár külföldi fogvatartottak, akik ott töltik a büntetésüket, mert egyre nagyobb számban vannak jelen a külföldi fogvatartottak is. Most pedig átadnám a szót Attilának, aki bemutatja nekünk a lengyelországi és a hazai gyakorlatot, 1-2 érdekes példát felvillantva. Köszönöm. Nem véletlen, hogy Márti ennyi aspektusát mutatta be a jogi oldalról a börtönökben folyó kulturális tevékenységnek, hiszen
Andragógusként talán mondhatom mindkettőnk nevében, hogy a kultúrát és majd jobban kifejtve a művészeti tevékenységet a börtönben mi felnőttoktatási lehetőségnek, akár felnőttoktatási módszernek tartjuk. Szoros munkakapcsolatban állunk a Márti által említett Daria kollégánkkal, aki egy lengyel szakember. Az ő területe a pedagógiai nevelés, és azon belül is ő szakértője a sajátos nevelési igényűekkel való munkának és módszertannak. Ő most ugye nem lehet itt közöttünk, mert szakmai elfoglaltságai miatt távol van, ezért vállaltam, hogy helyette beszámolok az ő fontos munkájáról, illetve kutatómunkájának némi eredményeiről. Ami elsősorban fontos a lengyelországi gyakorlatból, hogy Lengyelországban nagyon konkrétan jelen van a fogvatartottak részére nyújtott azon lehetőség, hogy aktivitásukkal, kreativitásukkal önmaguk is hozzátehetnek valamit a reintegrációjukhoz, tehát a társadalomba való visszailleszkedésükhöz. Ebben az aktivitásban és kreativitásban sok-sok lehetőség rejlik. Talán a legfontosabbak között van az, hogy az aktív részvételükkel a fogvatartottak visszanyerhetik, vagy megtalálhatják lelki egyensúlyukat, az önbecsülésüket, és hát egy olyan lehetőség áll rendelkezésükre, hogy a szerzett tudásukat kamatoztathatják, illetve az is rendelkezésre áll, hogy ne csak a börtönön belül, hanem a börtönön kívülről érkező segítséget is igénybe vegyék, tehát külső személyekkel, külső intézményekkel is kapcsolatban állhatnak, és ezen keresztül önmaguk is egy fejlődési, önfejlesztési folyamatban vehetnek részt. Nagyon fontos, hogy az aktivitásuk és a kreativitásuk létrehoz egy olyan lehetőséget, hogy némiképpen megérezhetik akár a börtönön belül is az autonómiának, illetve a függetlenségnek az érzését. A lengyelországi, de mondhatnám talán általánosan is, hogy a börtönök beli művészeti aktivitásnak a három dimenziója, amit itt vázoltam a dián, a művészi, a társadalmi és a szubjektív dimenzió. A művészi dimenzión belül jellemző, hogy kritikus értékelésen fog keresztül menni. A társadalmi dimenzió az úgynevezett normális társadalomba való visszailleszkedés eszköze, illetve az emberi kultúra része. A szubjektív dimenzió pedig mindig attól függ, hogy hogyan hat vissza az alkotóra, a cselekvése, hogyan járul hozzá a fejlődéséhez. Rettentő fontos, hogy ők egy olyan választ adhatnak a külvilág ma már ismert negatív véleményére, hogy milyenek is a fogvatartottak. Én személy szerint biztosíthatom önöket, hogy a fogvatartottak is pontosan ugyanolyan emberek, mint mi vagyunk. Nyilván tévedésük során elkövettek valamiatt, ami törvénybe ütközött, börtönbe kerültek, de nem lehet azt rájuk mondani, hogy ne lennének képesek a magasabb érzelmek megérzésére, átélésére, vagy ne lennének képesek olyan alkotásokra, amelyeket majd mindjárt megmutatok, és remélhetőleg kicsit formálódik is lassan majd a világ képe arról, hogy kik is a fogvatartottak, bizony ugyanolyan emberek, mint akik a börtönön kívül élnek. Először néhány képet és szót akkor említenék a lengyel, majd a magyar börtönbeli kulturális viszonyokról. Nagyon fontos tudni, hogy a börtön rettentően korlátozza a kulturális megnyilvánulásokat és a művészi alkotóknak elég szoros keretet ad. Ez abból adódik, hogy a börtön egy elszigetelt, egy izolált közösség, és olyan környezeti elemek fogják körül a fogvatartottakat, amelyek bizony nem adnak annyi lehetőséget nekik a mozgásra, tehát kisebb az mozgásterük, mint mondjuk a szabadon élőknek. De így is rengeteg mindent meg lehet valósítani a börtönökben. Egyrészt a börtön belső, tehát reintegrációs tisztek, személyi állomány által szervezett programok keretén belül, másrészt pedig a kívülről beáramló segítség által. Így megvalósul műfajonként vagy művészeti áganként az írás, a festészet, kézművesség, szobrászat, de ugyanígy a zenével, a tánccal, illetve a filmmel és a színházzal is találkozhatunk a lengyel börtönökben.
A fogvatartottak által végzett művészeti tevékenységek elsődleges haszna, hogy rendkívül pozitív hatással vannak a fogvatartottakra, illetve, hogy arra inspirálják őket, hogy valahogyan kifejezzék magukat, és eszközt ad a kezükbe a művészet azzal, hogy művészi vonalon fejezzék magukat. És arra is nagyon nagy lehetőségük lesz a fogvatartottaknak ilyen cselekvéseken keresztül, hogy azt az utat újra átéljék, ami út őket bevezette a börtönbe, és akár átgondolják azt a cselekvést, ami az ő tévedésük volt, illetve ezt a fajta gondolkodást, ezt a fajta életmódot átformálják valamilyen módon, átnevezik és pozitív irányba vigyék tovább. Néhány olyan helyet és elnevezést szívesen felolvasnék, ahol megvalósultak ilyen jellegű programok. Például ugye Lengyelországról beszélünk, a Szedecei börtönben a Magány határa című irodalmi alkotói országos verseny, a Bydgoszcei börtönművészeti verseny, a Krasnostavban a rabköltőverseny, ezek mellett egy országos rabköltőverseny is megrendezésre került, de beszélhetnénk a Stumi Büntetésvégrehajtási Intézet szervezésében megvalósult börtönművészeti országos szemléről is. További szintén megvalósult program, egyrészt az Art Behind Prison Bars, ami érthető a címből is, hogy művészet a börtönrácsok mögött. Ebben megtalálhatók voltak kézműves kiállítások, olajfestmények, szobrok, domborművek, grafikai projektek, ezen kívül origami tárgyak. Ezeknek az szervezéseknek a hátterében egyrészt benne vannak a helyi szakemberek, másrészt a kívülről érkező támogatók. Ugyanígy egy filmklub rendezvényre is felhívnám a figyelmet, ahol 10-15 fős csoportoknak szerveztek filmklubot, megbeszéléses Film Discussion Club cím alatt, ami nagyon fontos a visszaesők kultúrához való hozzáférésének támogatására. Párhuzamosan a lengyel viszonyokkal a magyarról is szólnék néhány szót, de szűkítve csak arra, ami saját szervezésben valósult meg. 2014 óta szervezek filmklubokat, meditációs programokat, aztán fotókiállításokat, amelyekhez társítunk zenei előadásokat, illetve kvázi író-olvasó találkozókat, ahol a szerző és a befogadó találkozik. A Balassagyarmati Fegyház és börtönben kezdődött 8 évvel ezelőtt az a sorozat, ami a meditációt, illetve később majd a filmklubokat indította el. A cél az volt, hogy egy mentális ellazulást tanuljanak meg a fogvatartottak, amin keresztül képesek átgondolni szintén a börtönbe vezető utat, illetve majd a börtönből kivezető utat. Nagyon fontos és jó visszajelzésekre tartott számot a filmklub, ami az élményszintű történetmegbeszélésekre épült, a valóság és a filmekben talált tartalom összehasonlítására. Ezen keresztül igyekeztek a fogvatartottak megtalálni azt a megfogalmazást, ami a helyes út jelzővel jelezhető. A fotókiállítások, mint önök is látják, 25-25 képből álló, versekkel és némi szöveges felirattal bővített alkotások voltak, melyeket zenei programokkal egészítettünk ki, illetve ezt az író-olvasó találkozót is megvalósítottuk. Zárásként elmondanám, hogy mind a magyar, mind a lengyel viszonyra jellemző, hogy elég nagy számban jelentkeznek fogvatartottak az ilyen jellegű művészeti és kulturális programokra, illetve, hogy a 2017 és 2021 közötti időszakban Magyarországon sajnos sok akadály lépett közbe, kiszorultak az NGO-k a börtönfalai kívül. Nagyon reméljük, hogy a Covid utáni időszakban ismét rendelkezésre áll a tér, és újra lehet bővíteni a kulturális programokat. Nagyon szépen köszönjük Márti nevében, és köszönöm a figyelmet.